legalább 50 000 éve tudjuk, hogy működő rendszer. Tehát már a szkíta birodalomba is így avattak be. Így avatták be a fáraókat is, illetve a pálosok őrizték legtovább. A mitrász kultúra közvetítésével érkezett ide. Tudni kell, hogy a mitrász kultúra Európában, a Mátrában egy nagyon erős kultúra volt, és a Mátra volt az európai központja. Mátra meg Firenze. Még a Mátyás idejében, a Mátrában maga Mátyás is egyébként követte ezt a kultúrát, mint hogy a reneszánsz korban az akkori felvilágosult, tudatosodott emberek ezt a kultúrát követve, ez nem vallás volt, mint hogy ma előállítják, hanem egy szemléletmód, ezt a 7 beavatást alkalmazta, és ugyanez a 7 beavatás volt a párosoknál. Ők sem mondják el, hogy melyik a 7 beavatás, én sem fogom elmondani, de túl lehet élni, ez a lényeg benne. És akinek életfeladata, vagy úgy hozza, az meg úgy is fog vele találkozni, és majd megéri szépen. Jó? Ezek az a beavatások egyébként éveken át tartanak. Tehát ez egy hosszú út, mire valaki ezen át tud menni, leghamarabb 14 év alatt, tehát ez egy ilyen történet, és azt tanítja meg mindegyik beavatás, hogy a tested, az egód fölött maximális uralmat tudjál gyakorolni. Tehát erről szól. Jó? Így elég a válasz? Félig meddig. Meg nem tudta, de jó. Hát nem véletlenül nincsenek ezek sehol elmondva. Lesz ez még jobb is. Majd egyszer elmesélem, jó? Ami a lényeg, hogy visszatérve a témánkra, hogy a sors és az élet feladatot már megbeszéltük, erre épülne rá az a téma, amit dharmának hívnak, illetve szvámi dharmának, valamint karmának és vikarmának. Ezek Indiából származó, de szanszkrit szavak. Mindegyiknek el szeretném mondani egy picit az értelmét, mert ha megérted ezeket az értelmeket, egy kicsit jobban összeáll az is, hogy mi úgymond a fizikai törvénye, tehát az anyagban a törvénye a események folyásának, a tanulásnak, illetve önmagunk megismerésének, sőt, tovább megyek, nem csak megismerjük önmagunkat, de fölépítjük magunkat. És itt erről szól ez az egész tulajdonképpen, hogy az önismeret önmagában nagyon jó, meg fontos. De nem elég, mert föl is kell építeni, miután megtörtént az önfelismerés, az önismeret megvan, utána föl is kéne építeni azt, hogy az ego az hogyan és miként éljen. És ez egy nagyon fontos része az egésznek, tehát most erről fogok egy picit beszélni, és ennek a témának a keretén belül fogjuk ezt a dharma, szvami dharma, karma, vikarma szavakat megérteni. A dharmát nem tudod megérteni a karma nélkül. Jó, ezeket nem tudod a szvami dharma nélkül megérteni, és a vikarma nélkül se. Tehát ez a szvami dharma, meg a vikarma szóval ki fogjuk ezt egészíteni egy picit. Én tudom, hogy a dharmáról, meg a karmáról sokan tanítanak. Most azért ezt szeretném egy picit kiegészíteni, még több aspektussal, és megkeresni értelemszerűen mindig a magyar jelentést is, tehát a magyar szavunkat is hozzá, mert az a csodálatos, hogy a magyarban mindenre van szavunk. Ha a szanszkritot nézzük, van egy nagyon érdekes adalék. Vámbéry Ármin az egy magyar ember volt, biztos hallottatok róla. Ő magyarság kutatóként elindult keletre. A vége az lett, hogy lefordította a szanszkrit nyelvet angolra, illetve hát azért ő magyarul is értette azt a szanszkritot, és ő írta le az egyik jegyzetében, hogy tulajdonképpen arról is beszél még a védikus irodalom, hogy a szanszkrit nyelv egy mesterséges nyelv, amit a szkíta főpapírrend, a Melkisédek rendje hozott létre több mint 12 000 évvel ezelőtt arra, tehát még az utolsó jégkorszak előtt hozták létre arra, hogy a tudományt, és így ahogy mondom, a tudományt, úgy, ahogy van, egy az egybe átmentsék a következő korszakoknak. És neki meggyőződése volt az is, hogy az ősmagyar... Lehet, megint letiltotta a YouTube. Megy? Megy. Jó, akkor nem tiltotta le.
Akkor nem mondtam semmi rossz szót, mert reggel el lehet mondani, milyen szavakat nem szabad mondani, most nem mondom, nehogy megint letiltsunk. Ami a lényeg, az ősi magyar nyelv az a szkíta birodalom nyelve volt, és ebből származik a székely magyar rovásírás is, de ez egy elgondolkodtató dolog, hogy a szanszkritot is ez a kör írta meg. Ugye a szkíta rovásírás legtovább Székelyföldön maradt fönn a szkíta magyar rovásírás néven, de most nem fogok ezen elmélázni és erről ennyit beszélni, inkább csak azt akarom elmondani, hogy átveszünk néhány szót a szanszkritból, mert a szanszkrit írások, a szanszkrit irodalom ősi irodalma vagy írásai, amely tudományról szólnak, az nem csak matematika, filozófia, csillagászat, történelem, földtan, kémiai ismereteket tartalmaz, vagy épp a gyógynövények és a gyógyítás tudományát jelenti, mert ezekről mind-mind vannak írások, hanem a filozófia, sőt, ha úgy inkább így fogalmaz, hogy a tudatosságnak is a különféle gyakorlatait, a módszertanait és a tudatosságnak a lényegét, hogy mire is jut az ember, ha tudatossá válik, ezt is ugyanúgy megfogalmazza és részletesen leírja. Jó? Tehát amikor a védikus iratokra hivatkozok, akkor mindig azt értem rajta, hogy a tudomány, a filozófia és a spiritualitás mindenféle vallásos demagógia nélkül nagyon tisztán, de egyetlen egy egységként jelenik meg a védikus iratokban. Persze a védikus iratokat kisajátítják aztán később, mert a buddhisták ugyanúgy használják, ugye a buddhizmus létrejött kb. 5000 éve, hivatkozva egy csomót a vedantizmus, a védákra, aztán létrejön a buddhizmusra válaszul a hinduizmus, akkor persze az is hivatkozik egyből kapásból a védákra, de ez egy olyan dolog, amikor mondjuk egy egyház mondjuk valamilyen matematikai példára hivatkozik. A matematikát még attól nem ő találja föl, nem tudom, hogy értitek-e. Jó, tehát egy kicsit ilyen ez a dolog. A védikus irodalom nagyon-nagyon pici töredéke van magyarra fordítva, az is inkább a hindu, illetve a Krisna tudatú hívők révén lett lefordítva, és igazából nagy része nem is védikus, csak a védikus iratokra hivatkozó, vagy hagyományokra hivatkozó, de egyébként Krisna tudatú gyakorlat, vagy éppen hindu gyakorlat szanszkrit leírása, illetve különféle imáik vagy mantráik. Jó, ezt azért mondom el, mert nagyon sok torzítás vagy csúsztatás van a védákkal kapcsolatban itt Magyarországon, és akkor ezt próbáltam egy picit így rendbe rakni. Angolul találsz többet a védákról, tehát ha valaki tud jól angolul, akkor angolul inkább találni róluk anyagot, és azok, akik aztán tényleg komolyan így a védikus irodalmat tanulmányozták, azok mind elmondják, hogy emögött nincs vallás. Tehát ez nem egy vallás és vallás filozófiai rendszer, hanem tudomány, és mindent, ami az életben egy ember, amivel találkozik, mondom így, legyen az tudomány, történelem, vagy filozófia, vagy éppen tudatossággal kapcsolatos spiritualitás, az mind-mind egyszerű egységként és nagyon demisztifikáltan, tehát misztika nélkül szerepel ezekben az iratokban. Jó? Tehát amit itt sokan mindenféle istenekről, meg egyebekről mondanak, hogy így meg úgy a védák, az nem az. Jó? Tehát ezt azért tartom fontosnak. Minden esetre az ősiségüket bizonyítandó a keleti vallások is általában a szanszkrithoz nyúlnak vissza, és így születnek meg szanszkrit nyelven a vallási irodalmak is. Jó, ezt így tisztázásul. A dharma szó jelentése az egység. És az egységnek a sorsa, mondjuk így. Olyan szinten az egység és annak sorsa, ami még a szellem fölött áll. Tehát még a szellem is azt szerint éli a szamszarát, életek hosszú sora, nem tudom, ez ismerőse. Jó, az életek hosszú lánca, talán úgy lehetne lefordítani, életlánc. Életeknek a egymás utánisága, ez a szamszara, életkeréknek is mondhatni, vagy mondják egyesek sorskeréknek, amelyben minden élet egy-egy sors, és ezek így egymás után következnek, és azért kerékbe
vagy kerék formátum, vagy kör alakúba szokták ezt ábrázolni, mert ahogy a kerék mozog, és egyszer fent, egyszer lent, az életek sora is ugye, ha nem tudatos, akkor egyszer fent, egyszer lent, ezt szimbolizálná. Ez még a taróban is megjelenő szimbólum, a szerencsekerék szimbóluma, de alapjában azt akarja jelezni, hogy te végig a középpont vagy. És igazából te nem mész egyszer le, egyszer fönt, hanem a szellem, mint szemlélő mindig a középpontban, az egyensúlyban van. Az már mindig az adott sors, és adott esetben az adott ego élménye, hogy mennyire válik tudatossá, és mennyire lesz saját magának sorsa kovácsa. Jó, tehát így talán ez a szimbólum is akkor így helyére kerül, de ami a lényeg, a dharma, az a jelentés értelmében a szamszara célját fogalmazza meg. Tehát az életek hosszú sorának a célját fogalmazza meg, hogy a szellem miért vállalja be az inkarnációk, a leszületések hosszú-hosszú sorát. Jó, az inkarnációt magyarul leszületésnek szoktuk fordítani. Szó szerint azt jelenti egyébként, hogy húsba kerülés, húsosodás, nincs jó magyar fordítás, ez a leszületés, így szoktuk mondani. Tehát a leszületések sora az egyetlen egy célt szolgál. És van, aki évmilliárdok során újra és újra születik, sokféle módon, sokféle testbe, sokféle formába. Van, hogy szikla vagy, van, hogy üstökös vagy, hogy bolygó vagy, van, hogy kis cica vagy, van, hogy mit tudom én, szöcske, máskor meg éppen virágszál, vagy éppen ember. Persze ezek nem össze-vissza ugrálnak, nincs olyan, hogy devolúció. Tudniillik, evolúció van csak. Most, hogy ember vagy, mint ezen a bolygón a fő ragadozó, vagy a főemlős, nem fogsz visszamenni gombának a fa alá a következő életedbe, ha már lehet, hogy voltál már gomba. És annak az életnek is a tudatossága, vagy az emlékei megvannak most is. Tehát a szellemed ezekre emlékszik. És valószínűleg itt is úgy kezdtem, mint hogy kavics, aztán gomba, aztán állat, aztán meg emberré lettél valamilyen sorba, és utána, ahogy fejlődsz és eléred ezeket az intelligens életformákat, utána abból lépsz tovább, egyre tovább. Nagyon jellemző élmény, például amikor az előző életekbe utazunk, hogy belefutunk olyanba is, hogy volt sokak, nálatok is volt már olyan előző élet, amikor nem is humán formában, de ugyanúgy intelligens lényként, sőt, akár fejlettebb civilizációban is jelen volt. Majd erről még beszélek, mert attól, hogy fejlett egy civilizáció, tudnék nem biztos, hogy a spiritualitása és a tudatossága fejlettebb. Jó, tehát azért ezt is tudni kell. Sőt, itt szoktunk arról is beszélni, amikor a dharmáról beszélünk, hogy minden kornak, minden jugának, ahogy azt a védikus írások emlegetik, megvan a maga úgymond fejlettsége és a maga tudatossága, és látszólag az történik, hogy az aranykorból átmegy az idő az ezüstkorba, onnan a bronzkorba, majd a vaskorba, és az lenne a normális, hogy azt mondanánk erre, sokan így gondolják, hogy hát hű, de szar, hogy a vasba vagyunk, mert most minden vas, minden szar, de az igazság az, hogy amikor az aranykorban voltunk, az volt természetes, hogy az abban az időszakban élő, ha úgy tetszik, leszülető, inkarnálódó szellemek egy olyan közösséget és egy olyan környezetet teremtettek, ahol a családi minta és a társadalmi minta is a spiritualitás volt, és mindenki spiritualitással lett tanítva, és spirituális társadalomban spirituálisan élt. Ami ezért aranykor volt, látszólag kívülről nézve arany volt, de nem feltétlenül azért lett valaki tudatos, mert tudatosságra ébredt, és saját maga fogalmazta meg, és rakta össze tudatosan, ha kell megküzdve és dolgozva magán a tudatosságot. Nem tudom, értitek-e? Nem volt egyszerűen az egónak más a választása, mint hogy tudatos legyen. Jó, tehát az erről szólt, és ha így nézzük, akármilyen furcsa, az aranykor az nem számít annyira tudatosnak, mint akár a jelenkor. Nem tudom, hogy értitek-e ezt így. Ezt sokan nem így értik, és arra vágynak vissza, hogy legyen aranykor. Sőt, van, aki egyenesen azt tanítja, hogy most jön mindjárt már az aranykor, ki kell ábrándítsalak.
nem így van. A védikus iratok szerint ez úgy működik, hogy körülbelül majdnem 1,8, tehát 1.800.000 valahány ezer év az aranykor, ami volt. Utána 1,2 millió év volt az ezüstkor. Az ezüstkorban már választhattál úgy, hogy nem akarsz tudatos lenni. Arra tanítottak, olyan volt a gyerekkorod, de te választhattál, hogy mégse akarsz tudatos lenni. És akkor ez volt az ezüstkor. De ez még mindig azért elég tudatos volt. Mindenki jól élt. És igazából abból indult ki a két korszak, hogy amikor az emberi faj megszületik, amikor egy emberke világra jön, mivel kezdi? Azzal, hogy tudatos. Tehát ösztönösen a harmadik személyre fog figyelni, a harmadik szemét használja, az intuícióját használja, és azt szerint építi fel az életet. Aranykorban ez odáig ment, hogy mindenki fényt bocsátott ki folyamatosan, és mindenki telepatikusan kommunikált. Tehát nem volt beszéd például. Ezért nincs róla írásbeliségünk sem, mert nem kellett. A gépeket nem gombokkal irányították, hanem tudattal. Értem? Aztán jött az ezüstkor, az ember még mindig világított, de már választhattak néhányan, hogy nem így akarnak élni, és elkezdtek a más módokat előállítani, más technikákat, és egy kicsit a technológia is változott, de még mindig minden a tudattal ment, és nagyon jó volt minden. És mindenki szeretett mindenkit. Néhányan próbálkoztak nem szeretni, de a vége az volt, mivel mindenki szerette őket, hogy ők se tudtak mit csinálni. Ha mindenki szeret, akkor mi értelme nem szeretni. Aztán jött a bronzkor, amikor átlendült, átfordult ez a dolog, de ez már csak 800 000 éves kor nagyjából, és a bronzkorban az volt, hogy a társadalom elfogadta, hogy a gyermek, amikor megszületik, automatikusan a tudatosságot választana, de itt már egyre többen döntöttek úgy, és a társadalom is úgy döntött, hogy nem tanítja a tudatosságot, de rábízza az egyénre, hogy mit fog választani. Nem tudom, hogy értitek-e. Tehát ott még az egyénre volt bízva, hogy mit választ, és mind a két lehetőség megvolt, körülbelül fele-fele, és aki már nem a tudatosság útját választotta, sőt volt olyan társadalom, ami igen, volt olyan közösség, ami nem, na ott létrejött a beszéd, létrejött az írásbeliség, létrejöttek akkor még inkább ilyen képi írással megfogalmazó társadalmak, ilyen például ugye a hieroglifa is, és nagyon komoly, intenzív együttműködés kezdődött technológiailag és földön kívüliekkel is, és azért ez fönn volt, de itt már azért gépek voltak, a gépeket elméből, egóból lehetett kezelni, tehát már elindult egy ilyen átalakulás, és ennek a kornak volt 5000 éve vége. Tehát például, ha elmész Egyiptomba és megnézed mondjuk Abidoszt, vagy a piramisokat, azok 7000, 8000 éves emlékek, meg 6000 éves emlékek, azok még a bronzkorban készültek. És a bronzkorban technikailag és tudatilag azért még magasabb szinten voltak az emberek, jobban megélték, tehát például a hangokkal, meg különféle speckó technikákkal tudták például mozgatni a tárgyakat, máshogy építkeztek, és a többi, és a többi. De még azt tanult, hogy faragtak, de ők azért már nagyon sok mindent öntöttek, illetve mozgattak tárgyakat, szóval egészen más volt, az például az extra és a suprasens képességek megélése természetes dolog volt. És még ebből a korból származik a magyar nyelv is amúgy, és a magyar nyelvnek is ugye ez a tudatosság, ami beleépült, azért van ez így benne, mert akkor ezek természetes dolgok voltak. Tehát ezek a szófordulatok, hogy színes személyiség, tudom, az aurára akár utal, és így tovább, nem megyek jobban bele, de ezek mind akkoriban még természetes dolgok voltak, jó 50 000 évvel ezelőtt. Az még javában a bronzkorban volt, jó? És ma már elmondhatjuk, hogy nincs ma már olyan kultúra, és olyan kultúrának nyoma se a Földön, ami még az ezüst vagy az aranykorban lett volna. Ráadásul akkor az emberiség meg nem azban élt, hogy mindenképp technológia, meg mindenképp a természettől elválni, hanem az volt a természetes, hogy a természet szerint élünk, a természet ütemében, mi is a természet részei vagyunk. Ott még más volt. Ez volt a paradicsom, ha úgy tetszik. És akkor most van a bronzkor után ugye a vaskor, amikor 5000 éve beléptünk, és 400 000 éves ez az időszak, valamivel több mint 432 000 éves, tehát abból most 5000-et letudtunk, az még nem sok, de azt már tudjuk, hogy most az lesz a feladat, hogy teljesen föladjuk a spiritualitást, a társadalom nem tanít a spiritualitásra, egyáltalán nem, és ezt mi úgy hívjuk, hogy a vizsgaidőszak.
és egyre inkább a végére kerülünk, annál inkább a vizsgai időszak lesz, amikor az anyagban élő, az anyagban szenvedő, az anyagban a túlélésért küzdő egónak meg kell tanulni a saját magától fölépíteni a tudatosságot. Nem tudom, hogy értitek-e. Most még vannak spiritualitásra tanító emberek, majd 200 000 év múlva már nem lesznek. Nem tudom, hogy érted-e. De még akkor is, ha netán még visszaszületsz ide, akkor meg kell majd élned, hogy tudatossá válsz. Nem tudom, hogy érthető ez így. Jó, tehát most egy ilyen időszakban élünk, ez a vaskorszak, de ez nem jó vagy rossz kérdése, hanem minél lefele megy akkor a szellemre annál több minden hárul. És annál inkább az egyénre hárul az önvaló felismerés, az önmegismerés. Az önvaló felismerése, hogy engedsz az intuíciónak, és azoknak az érzeteknek, amik úgy sejtetik, hogy több vagy az anyagnál. Fiatalon csak így kezdted, nem? Érezted, hogy ennél azért csak többről van szó. Kell itt még lenni valaminek. Volt valakinek ilyen érzése? Hát hogy hajt ugye a tudatosságba? Abszolút. Na, erre kell hallgatni, ez mégis akkor csak intuíció. Aztán elindulsz ezen az úton, egyre több tapasztalatot élsz meg, végül eljutsz a tudatosságba, amikor már az önvalóval megismerkedsz. Tehát a szellemtesteddel azonosulsz, teremtesz, döntéseket hozol, szeretetet, az erényeket éled, amikor már önmagad vagy. Ez az önfelismerés, az önmegismerés, mert ez is egy folyamatán, mert amikor már eljutottál odaig, én egy szellem vagyok, és ki tudok lépni a testből, fú, de klassz, és akkor elkezded megélni, és akkor tetszik, egyre többször megéled. Ez az önismeret, jó? Hogy önmegismerés tulajdonképpen, és azért mondom, hogy önmegismerés, mert már nem az egómmal foglalkozom. Itt már nem az egómba rakok bele újabb sémákat, mint mondjuk egy ilyen, sajnos az önismereti tanfolyamok nagy része erről szól. Tehát nem a szellemmel, nem az önvalóddal ismertetnek meg, akármilyen spirituálisnak is hívják magukat, az még nem ez, az még nem az önismeret. Az önismeret, amikor már azt gyakorlod, hogy a szellemmel hogyan azonosulsz, és minden egyes meditáció elvisz a csendbe, a csendből pedig elvisz egy olyan gyakorlatba, ahol találkozol önmagaddal. Ahol az egód a szellemedtől már segítséget kér, elfogadja a kommunikációját, a tanácsait, találkozik vele, sőt a legvégén meg azzal azonosulsz. Sőt, ki se kell már a végén lépni a testedből, de érzékelsz az anyagi testben, az 5 érzékszervel, érzékelsz extra szenszel a 3. szemmel, plusz még a szellemeddel is. Mert a szellemtested azért mindent egy kicsit máshogy lát, máshogy érzékel. És amikor ide eljutsz, na akkor vagy tudatos. Akkor vagy túl az önmegismerése, nem tudom, hogy érted-e. Jó? Tehát az önfelismerés, amikor rájövök, hogy úristen, hát én több vagyok az anyagnál, én nem az anyagi részem vagyok, hanem az a külső szemlélő, aztán utána jön az önmegismerés, mert el kell oda jutni, hogy ezzel azonosulj, ugye, ezt éljed a mindennapokban, olyankor azt mondjuk, hogy megvan az önismeret. És amikor megvan az önismeret, akkor jön majd a szellemed, és el fogja mondani, hogy akkor na most mit csinálj, mihez kezdj, mivel szórakozzunk. Nem tudom, hogy érted-e. És az, amivel ott nekiállsz, az önismeret, az önfelismerés, önmegismerés után eljutsz, azt hívjuk önfelépítésnek, azt hívja a szanszkrit Swami dharmának, ami azt jelenti, hogy saját, egyéni dharma. Jó? Az arról szól, hogy hogyan éljek, hova költözzek, kikkel kapcsolódjak, kivel mit kezdjek, kit szeressek, kit ne. Arról szól, hogy milyen szakmát válasszak, nem is tudom, beletartozik minden. Milyen autót vegyek magamnak, milyen házat építsek, minden benne van. Tehát minden, ami az ego szintjén teremtés, érted? Az mind a Swami dharma szintje. Érthető ez így? És ez erről az életről szól, azonban ez az élet, mivel ahogy elmondtam, a szellem hosszú életek során jut el ide. Jó, tehát ez a Swami dharma az életek hosszú sorába is beleillik, azt mondjuk, hogy a nagy dharmába, vagy simán csak a dharmába beleillik a Swami dharma. Érthető így? Amíg a Swami dharma kimondottan erről az életről és annak élvezetes, élményteli teremtéseiről és az élet élvezetéről szól, addig a dharma szó
az egész szempontjából, az egység, a mindenség szempontjából, az életek hosszú sorába betöltött szerepéről szól a jelen életnek. Nem tudom, így érthető-e. Jó? Összeáll? A dharma és a swami dharma úgy fordítható le, mint az univerzum és az egyén viszonya. Az egység és az egyén viszonya. Mindegyikben ott az egy. Amikor azt mondod, hogy valaki egyéniség, az nem ugyanaz, mint a személyiség. A személyiséged az az egód. A test, lélek, elme és annak a szokás halmaza. Az egyéniséged az viszont a szellemed. Nem tudom, hogy érted. Mert az azt mondja, én az egy részeként én vagyok. Jó, ez az önvaló. Az egyéniséged az egy miatt jelzi, hogy az egy része, de egyébként csak egy van belőle, mert minden szellemből egy van, és a szellem, amikor létrehozza az egót, akkor az egó az már a személyiség. Nem tudom, hogy értitek-e. Jó? Meg van így a szó, megint a szavak. Az egyéniség az tulajdonképpen a swami dharmát viszi. A egység meg maga a dharma. A személyiség az meg önmagában egyiket sem tartalmazza. Mert az az ego. Ám az egónak az lenne a feladata, azért teremti meg az egyéniség, azért teremti meg a szellem az egót, hogy abban valamit megéljen, ezt a bizonyos swami dharmát. Valami olyan megélést, valami olyan tapasztalást, valami olyan felismerést, valami olyan élményt megélni és megszerezni, amely aztán beépül az egyénbe, az egyéniségünkbe, a szellembe, majd onnan felmegy a dharmába. Kicsit úgy képzeld el ezt, hogyha azt mondanám, hogy a szellemed az a tested, mondjuk ha a tested az egység, akkor a szellemed az ujjaid. Hát van mondjuk jó esetben 20 ujjad. És minden ujjad tud mást megélni, mást tapasztalni. Szoktam mondani azt, hogy ezt bedugom a majonézbe, ezt a ketchupba, ezt a mustárba, ezt a lekvárba, meg a mézbe, és eldöntöm, hogy talán mindegyiket lenyalom, hogy mit kenjek a kenyérre. És mindegyik ujjamnak más volt a megtapasztalása. És az ujjam célja ekkor az volt, hogy tapasztaljon meg valamit. Értem? És az, amit megtapasztal, majonéz, mustár, egyebek, na az a swami dharma. De mi volt a dharmája az egésznek, a nagy célja? Hogy megkenjem valamivel a kenyeret. Nem tudom, hogy érted-e. És végeredményben a döntés nem is a szellemet hozza meg, hanem a nagy egység. Érthető? Tehát egy picit így kerek. És ennek az eszköze az az ego. És az ego semmi több, csak egy eszköz. Önmagában az ego nem rendelkezik céllal. Ez olyan, mint ez a ceruza. Te azt mondod, hogy ez arra való, hogy írjunk vele. Igen, de ez önmagában még nem cél. Akkor lesz az írásból cél, amikor valami üzenetet írok le, aminek van egy értelme, egy üzenete. Érthető? És a cél az üzenet volt. Világos ez így? Jó, és persze én vagyok, aki írok vele, még csak nem is ő dönti, hogy mi legyen vele írva. Még az, hogy mire használom, mert van, aki mit tudom én, alátétnek használja, vagy pöcöknek használja, vagy nem tudom micsoda. Van, aki ír vele, van, aki rajzol, van, aki csak, mit tudom én, bejelölget vele. Érthető? Tehát az, hogy az egód önmagában él, az még nem tartalmaz semmit, mert ő egy hüvely, egy porhüvely, egy eszköz. És a késsel is lehet vajaskenyeret kenni, vagy vágni, vagy lehet vele egyéb dolgokat is csinálni. Jó, és mindig a nagy dharma dönti el, hogy éppen mire fog használódni az a kés, vagy ez a toll. Jó? Az, hogy az életed, a tested, a lelked és elméd mire lesz használva, azt a nagy egység, a dharma eldöntötte, és a szellem az életek hosszú folyamán azt a nagy dharmát segíti, támogatja, annak részeként különféle swami dharmákat fogalmaz meg, és életről életre megteremti a testet, megteremti az egót, tehát a test, lélek, elme hármasságát, olyan módon, olyan testre, olyan lélekre, olyan elmére, olyan adottságokkal, ahogy azt a bizonyos swami dharmát meg tudja élni.
Jó, mert amikor például meg akarod nézni, hogy minek mi a hőmérséklet, akkor nem húzol rá kesztyűt, hanem úgy rakod oda, vagy tartod oda, jó? Tehát megvan mindent, hogy hogyan tudom megélni azt a dolgot, és ahogy a szellem jónak látja, hogy tudja azt a Swami dharmát megélni, azt a leszületéshez kapcsolódó dharma részt, vagy élmény, azt a pár élményt, vagy élmény csomagot megélni, azt szerint fogja megalkotni az egódat. Jó? Azt szerint leszel kicsi, nagy, kövér, vékony, barna vagy zöldszemű, szőke vagy barna vagy vörös vagy akármi, és a többi lehetne mondani fiú, lány, azt szerint fog az egód alakulni, azt szerint leszel okos vagy butuska, hogy épp mi az életcél, amit meg akar élni a szellem. De a végeredmény, amit a szellem megél, az mindig a dharmának az erősítése, az univerzumba megy be az információ. És minden információt, minden megélést, minden tapasztalást az univerzum összegyűjt, és ahogy egyre tapasztaltabb, úgy egyre inkább tágul. Ez egy érdekes dolog, de már ebben nem megyek jobban bele. Te magad is, amikor a belső csendet éled, biztos tapasztaltad már, hogy tapasztalod a tágulás érzést. Tehát az is részben ezért van. Jó? A dharma az életek hosszú sorára, az egész szamszarára írt történet, ha úgy tetszik. Amit az univerzummal együtt, sőt, még nagyon-nagyon-nagyon sok milliárd és milliárd szellemmel együtt raktál össze. Olyan egy kicsit, mint a naptárad, érted? Hogy minden élet lenne mondjuk egy nap. Szellem valahogy így kezeli. És gondold el, hogy te hány napra előre írott el a naptáradat? 1 évre? 2-re? 2 hétre? Ó, az egész szerény. De jó neked. Én nekem már így előre van évekre. És úgy képzeld el, hogy minden egyes élet egy nap. Csak valamit nem tudsz ma megélni, akkor semmi baj, akkor megéled holnap. Átrakod holnap utána, vagy valamikor 2 hét múlva beírod, hogy már mikor lesz rá időd. Ilyenek az életek a hosszú láncai, maga a szamszara. Tulajdonképpen egy naptár, ahol napokra, hetekre, évekre, évezredekre előre be van írva, hogy mikor mi lesz a játék. Akármilyen furcsa, például amikor előző életekbe utaznak emberek, azt ugyanúgy meg lehet csinálni a következő életekre is. Volt már, aki élt meg ilyet? Mi ezt szoktuk rendre csinálni. Hát most hétvégén volt ilyen gyakorlat. És egy nagyon nagy élmény, hogy látod, hogy mennyire előre és mennyire hátra tervez a szellem. Hogy a szamszarád mennyire meg van írva a nagy dharmába. És elmondom, van, aki már nem is az első szamszaráját járja. Mert hogy abból is lehet több. És mégis mindegyik a nagy dharma, a nagy egésznek, az univerzumnak a része. Jó, érthető ez így? És a Swami dharma, amit erre az életre írtál, az is látható előre, tudható előre, érzékelhető előre. És amikor az ember a szellemével azonosul, az egy nagyon nagy megnyugvás, amikor előre megy 5 évet, 10 évet, holnap majd csinálunk egy ilyen meditációt, hogy egy kicsit úgy előre megyünk, hogy vagy megnyugszol, vagy idegbajos leszel, nem baj, majd ahogy bölcsességet kezeli, jó esetben megnyugszol, mert rá fogsz mondani, hogy 10 év múlva is minden rendben lesz, hát akkor én úgy parázok én itt. Tehát ez szokott lenni, most is így lesz majd valószínű. És ez egy nagyon nagy élmény, hogy a szellemedben bízhatsz, mert a szellemed mindig előre tudja, hogy mi hogy lesz, sőt, tovább megyek, mindig tud gondoskodni arról a napról, ahol épp tartunk. Tehát ő azt is betervezte, hogy ne csak ma, de 2 hónap múlva is legyen mit enni, sőt, 5 év múlva is legyen mit enni, mit fölhúzni, hol lakni, és így tovább. És ha az egód nem rontja el, még egyszer, ha az egód nem rontja el, ha a para, a többiek véleménye, meg akármi, meg a sajtó véleménye nem rontja el, hanem mersz hallgatni a szellemedre, akkor mindig mindened meg lesz. Ez így érthető? És ez az egyik legnagyobb megnyugvás szerintem, ami az életben az egyik legfontosabb élmény, amikor így belenézek a szellememmel így a következő évtizedekben, akkor így le tudok nyugodni, jó, van, minden meg lesz oldva. Mert aztán a mindennapokban az elme tud ám kattogni. Mikor jönnek a ilyen, micsoda rezsi. Az Orbán. Szijjártó, a többiek, meg a Gyurcsány.
Érted? Csak elkezd az agy pattogni. Na, akkor aztán elfelejtett, hogy mit is mondott a szellemet. Érted? Ilyenkor néha meg kell erősíteni, hogy na, akkor menjek már le egy jó meditációs, nézzem már meg, hogy ebből mi lesz, abból mi lesz. Vagy mi lesz itt 5 év múlva vele bízzál. Jó, ez az önbizalom is egyébként, mert az önvalónkban bízás, az önbizalom, nem az egóba. Eleve ne felejtsd, hogy mi az éned. Mert az én az önvaló. Figyelj, magyarra ezt is elárulja. Ebben is segít, csak magyarul kell gondolkodni. Azt mondom, hogy az én testem, az én lelkem, tehát az önvalom teste, az önvalom lelke, az én elmém, sőt, figyelj, az én szellemem. Az önvaló, akármilyen furcsa, mint mondom, még a szellemet is kívülről szemléli. És az önvaló az egység része ráadásul. Az önvaló tisztában a nagy egységet, tudja, hogy mi lesz, meg mi nem lesz. És nem azonosul egy pillanatra se az egóval. Még a fénytesteddel se. Mindezt kívülről szemlélve, van ilyen élmény, van ilyen tanfolyamon, ezt meg szoktuk csinálni, van benne egy ilyen speciál gyakorlat, hogy táncol, szabad tánc, kilép a testéből, és kívülről szemléli, ahogy a szellem, a fénytest megtáncoltatja a kis egóját. Ott azért sírni szoktak, meg azt mondják, hogy na, ez magasztos. Van itt, aki megélte ezt? Sanyi, meg igen, ti voltatok már ezen a tanfolyamon. Jó? Tehát ez egy ilyen különleges dolog, de amikor ez megér, akkor ilyen nyugi lesz. Ja. Hát mitől is aggódom én? Ez olyan, mintha a zoknit helyett te aggódnál. Reggel felhúzod a zoknidat. Tudod, melyiket húztad föl? Annélkül, hogy le kelljen nézni. Na, milyen színű zokniba vagy? Ki az, aki tudja? Hát szorványos jelentkezés. Hoppá! Na, ennyire voltál jelen. Na most gondolod, a zoknit helyett te aggódnál, hogy most lépünk-e ma pocsolyába, hideg lesz-e a cipőbe, esetleg belül is büdös az a cipő, vagy kaszos, netán, mit tudom én, este lehet, hogy le fog húzni, de már délután, én szegény, már megint lehúznak, nem is kellek senkinek, és a többi, és a többi. Most szoktál belegondolni, hogy miket aggódik az oknid? Mert mondjuk te vagy az én, az okni pedig a ego. Nem tudom, hogy érted ezt a viszonyulást. Na most te énként mit fogsz azon parázni, hogy mit parázik az ego? Vagy az oknit? Nem tudom, hogy értitek-e ezt egyszerűen. Mert ilyen a viszony. Értitek? Föl kell ébredni erre. És amikor az énnel, vagy hát legalább a szellemmel azonosulunk, akkor minden úgy kisimul. És ez az egyik legnagyobb élmény ebben, amikor a szellemmel azonosulsz, hogy elmúlik a félelem. Elmúlik a halálfélelem. Miért? Mert tudod, hogy te nem halsz meg. Életről életre más és más testben itt vigyorogtál. Majd a következőben is vigyorogsz. Valami jobb helyen. Lehetőleg melegebb lesz, szebb lesz az idő. Pálmafák, tengerpart, mit szeretnénk még? És amikor ezt fölismered, hogy ja, hát nem kell félni a haláltól, és megszűnik a halálfélelem, elmondom, hogy elmúlik az összes félelem. Majd erről lesz még külön egy szeminárom csak erről, olyan meditációk, amely a félelem legyőzésébe segít, és többek közt halálmeditációval, mert hát mi az, hanem az a legjobb. Mert amikor ezeket így megéled, nagyon nagy megnyugvás lesz benned. Jó, és amikor ilyen nagyon nagy megnyugvás meg lesz benned, onnantól kezdve az aggódás helyett arra fogsz figyelni, hogy na, akkor mit teremtsek. Ma mit élvezzek az életbe? Mert a többség hogy kell föl? Megint dolgozni kell. Úristen, és még csak 7 fő van. Még 5-ször kell majd elmenni megint a héten. És akkor ott van az a izé is, meg az is, jaj, meg elfejtettem bevásárolni is, meg ilyen, és jönnek a sok-sok nyavaja. Többség így kell föl, igaz? Ti nem. Ugye? Ki az, aki nem így? Ez az. Itt legalább ilyen, na, ez egy jó hely, máskor is jövünk. De azért kérdezzétek meg a szomszédot, kiderül, hogy ők nem így kelnek. Hol a gyógyszer? Hadd vezem be. A többség azzal kell, hogy jaj, mit fogok szenvedni ma. Ismerős? Nem ismerős. Jaj, de jó, hát ez egy jó kör. Figyelj, a tudatos ember úgy kell föl, hogy ma is kéne valami jót szórakozni. Ma hova megyünk bulizni?
Ma mi lesz az örömélmény? Ma mit fogok élvezni? Ki az, aki így kell föl? Ez az. Tessék? A buli még elmarad, de hogy Hát ez a lényege, ez a tudatosodás. Amikor rá fogsz jönni, hogy nincs halálfélelem. Nem tudom, tudjátok-e, de minden félelem és szorongás gyökere a halálfélelem. Tehát ha a halálfélelmet kiütjük, akkor nincs több félelem. Akkor mit csinálsz a félelem helyett? Mit fogsz csinálni helyette? Van ötleted? Nem tudod? Na? Alkot, teremt, érted? És az egész életed egy teremtő életté válik. És közben még élvezed is, mint a hobbiznál egész nap. Van, akinek van hobbija? Kezeket fel. Jó, akkor ezt érteni fogjátok, mert azért többségnek van. Szóval, ha van hobbid, azt miért szoktad csinálni? Hát mert élvezed, nem? Pénzt kapsz érte? Nem. De mégis élvezed. Értem? Na ilyen dolog. Most gondold el, ha az a munkád, ami az élvezeted. A hobbiért fizetnek. Na? Van ilyen már köztetek? Helyes. Most már nyugdíjas vagy. Most már végképp élvezi az életet. Ma azt se élvezi, hogy élvezi. Vagy azt is élvezi, hogy nem élvezi. Vagy mi van? Nem a munkám gyümölcsét. A munka gyümölcsét élvezi. Teljesen jó. Na de ez lenne az élet. Értitek? Ez az élet. De ez nem a külvilágon fog soha múlni, hanem rajtad. Rajtad, belülről jönnek. És ehhez kell az, hogy túllépek a félelmeken, legyőzzöm például a halálfélelmet is. Erre van sokféle technika, ezt majd fog legközelebb április 18-19-én átbeszélni, és erre meditációkat is csinálni, amit érdemes utána megosztanod, mint tudást, mert nagyon sok embernek fogsz tudni segíteni ezekkel utána. De és amikor eljutsz oda, hogy nem félelemből élsz, akkor fogsz tudni szeretetből élni. Nem tudom, hogy érted. Kétféle ember van, az egyik a szeretet, a másik félelem motivált. A félelem motivált azért fél, mert fél a haláltól. A szeretet motivált meg azért nem fél a haláltól, és van tele szeretettel, mert ő a szellemmel azonosul, és tudja, hogy a szelleme nem hal meg soha. Viszont tele van szeretettel. Érthető? És innentől kezdve az élet micsoda, hanem egy nagy öröm és boldogság élvezet. Jó? Erre születtünk. Ezt kell megérteni. Jó? Azért, mert az ego önmagával azonosul. És ez az ember az egójával azonosulva tudja, érzi, hogy egyszer ez véget ér, mert az életnek van egy eleje, és van egy kezdete. Oké? És ráadásul az emberek többségének sokszor a születés sem örömélmény, mert abban is meg kell szenvednie. És abban is egyedül volt. És ha a születése valakinek volt egy kis szenvedés, már beszorult a dolog, meg ott van azért a szülőcsatorna szűk, meg ismeretlen, meg idegen, meg kilöknek, elutasítanak, és akkor kijössz a fényre, és hideg van, és meg zajos, meg büdös, meg mit tudom én, micsoda. Szóval azért az emberek többségének, akármilyen furcsa, de a születés azért az inkább egy trauma. Ezt is persze ki lehet oldani. És ez összekapcsolja a halállal. Hát ha már a születés is fájt, a halál is fog fájni az egónak. Érted? És abban is ugyanúgy egyedül lesz ráadásul, mint a születésben. És már ezért előre fél tőle, mert hozza ezt a traumát. És a halálnak is ugyanúgy az a vége, hogy mész a fénybe. Mint amikor megszülettél és jöttél ki a fénybe. Gondold végig. És mindegyik több félsz előtte. De amikor már túl vagy rajta, akkor meg laza. Mert ez igazából a születés, meg a halál olyan, mint a találkozási pontok. Azok a pontok, amiken épp belépsz, vagy kilépsz. Nem tudom, hogy érted. És végig közben a szellem vagy. És amikor az ego ezt nem tudja, hogy végig a szellem, és az ego azt hiszi, hogy ő van, és semmi több, akkor fél a haláltól, mert tudja, hogy az a megszűnés, egyben a vége is az egésznek. Érted? Most áll a bál, de utána mi lesz? Hát elég szar ez a bál, de utána biztos még szarabb lesz. Akkor már inkább maradjon a szar. Nem így gondolkodik az átlag ember? Hát beszélgess vele. Szoktatok találkozni átlag emberekkel? És beszélgetni? Most már egyre kevesebben. Elvonultak. Na most az a lényeg, hogy amíg az ego nem azonosítja magát, az ego nem tanulja meg, hogy ő nem számít, hogy ő csak egy eszköz. És az egyén nem éli meg, hogy ő a tiszta szellem. Tehát amíg egy ember nem jut el a tudatosságba, addig fog félni a haláltól.
És ez van minden félelem mögött a pszichológia szerint. Jó? Amikor a szellemmel azonosulsz, és egyre többször átéled, megéled például a testen kívüli élményeket, az tulajdonképpen minden esetben egy halál. Ezért mondják a meditációt kis halálnak keleten, mert ott az a célja, hogy ne csak a csendig juss el, hanem lép ki a testből, és azonosulj a külső szemlélővel. Mert közben megtanulod a halált megélni, és mindig megéled egyébként ugyanazt, amit majd a halálodkor megélsz. És rá fogsz jönni, hogy a szellemed, az szeretetteljes, az boldog, és amikor kilépsz a testből, egy ilyen kiáradás, gyönyörű szép fény, és nagyon nagy szeretetélmény. Ti hogy éltétek meg? Mondd el nekik, mit éltetek meg? Hát, ami a legérdekesebb volt, ez, tehát a suprasensből, Aha. szellem, hát amikor kint vagy, mint szellem, mint fénylény, tehát felismered, hogy a szellem vagy, a fénylény vagy, az ugye visszatekint a testre, az egóra, és megsimogatja, megvédelgeti, és talán még szebb ettől, amikor itt vagy a testben is, és az ego fölnéz a szellemre, a fénylére, és egyszerűen csak azt mondja, oké, rendben. Tehát egy teljes megszelidülés, egy átadás. Tehát felismeri, hogy ő neki csak annyi a dolga, amiről ezelőtt te beszéltél jó pár mondatban. Én így értem meg. Nem tudom, mennyire volt. Kellemes élmény volt? Hogyne. Gyönyörű. Azóta is gyakorolom napi szinten. Így van. Te hogy élted meg? Igen. Hát a szellem, amikor visszatekintett ugyanúgy az egóra, volt egy olyan pillanat, amikor találkozott az önvalóval is. Tehát úgy összebújtak, ilyen barátilag, aztán mindenki ment a dolgára, de nagyon, nagyon kivehető volt, nem tudok semmi extra segíteni azért. Egy szóval mit mondanál? Hát ez életértelme, ez megint. A boldogság volt a szeretet. Így van, boldogság és szeretet. Jó? Tehát, na ez az, amikor azt mondom, hogy találkoztál önmagaddal, megértetted, hogy ki vagy. Na, jó, ki vagy. Jó, ez az önismeret. Érted? Az önfelismerés. És amikor ezt éled, és ezzel azonosulsz, ezt mondom, amikor ugye a szellem szemszögéből látsz mindent, az amikor ő vele azonosulsz, az egy nagyon nagy szeretetélmény és boldogság. Jó? És tulajdonképpen ott érted meg, hogy mi a szeretet. Jó? Azért beszélek erről ennyit, mert amíg nem élted meg, úgy, hogy ez tudatosan és nem véletlenszerűen beleestél egy testen kívüli élménybe, hanem tudatosan éled meg. Szóval addig, amíg ez nem sikerül, addig csak beszélgetünk dolgokra. Jó? És hogy kerültünk ide? Annyi mindenről beszél. A kis halál. Szóval ez egy az egyben a halál élmény. Akármilyen furcsa. Ez egy az egyben a halál élmény. És szoktunk olyat is csinálni ilyen előzőletes tanfolyamokon, ilyen volt most is, hogy megéljük, hogy 5 perccel ott vagy az előző életedben, ott vagy 5 perccel a halál előtt. És utána átmész a folyamaton. Milyen volt? El tudod mondani? Hát felemelő. Nekem felemelő volt. Felemelő. Nagyszerű. És egy megnyugvást adott, tehát, hogy igazából egy kapu. Egy kapu. Így van. És onnantól ez nincs félelmet többet. Mert rá fogsz jönni, nem halsz meg. Hát csak az egódat letetted. Na és hányszor tettél már le egót? Rengetegszer. Hányszor haltál már meg? Rengetegszer. Volt, amikor szörnyet, mert nem tudatosítottad, de volt, hogy tudatosan haltál meg, akkor meg egy szeretetélmény, akármilyen furcsa, egy felemelő élmény. Jó? Ugyanúgy, mint ahogy kilépsz a testedből. Érthető ez? Erre való a meditáció. És sokan ezt nem is tudják. Múltkor beszéltünk erről, azt hiszem múlt héten. Emlékezz? Mondtam, mert beszéltünk ki erről múlt héten? Nagyszerű. Akkor nem felejtettem elmondani. Na most az az ember, aki a saját sorsának a kovácsa, az érti ezeket a dolgokat. És tudja, hogy ő a szellem. És a szellem erre az életre, ennek a testnek, amit megszabott, elképzelt szeretetből, hogy mit kéne megélni, na az a szvámi dharma. Értitek? Az a sorsunk. És ez a szvámi dharma mindig tartalmazza a felébredést és a tudatosodást. Legalább azon a szinten, amint boldog tudsz lenni. Még egyszer elmondom. A szvámi dharma, a sors,
előre előkészítve mindig tartalmazza, hogy eljutsz a tudatosságnak azon szintjére, hogy boldog tudjál lenni. Minden életben tartalmazza. Kivétel nélkül. Nekem volt olyan életem, de már belementem, amikor látszólag rossz ember voltam, mégis boldog. Nem tudom, hogy érted-e. Konkrétan például hóhér voltam, de boldog. És a szabad időmben, amikor épp nem dolgoztam, az nem volt azért olyan sűrűn, akkor meg például gyógyítottam. És jobban értettem a sebészethez, vagy bármi máshoz, mint többiek. Nem tudom, hogy érted-e. És az emberek úgy ismertek, mint gyógyító. Mint hóhér, rajta voltam azt a fejemben. Sokan nem is tudják, vagy előző életetekben, hogyha találkoztatok hóhérokkal, hogy sokszor a legpozitív tagja volt a társadalomnak. A legmegbecsült tagja. Mert ő ismerte úgy a testet, hogy más nem. Hogy úgy is tudott ölni, hogy szenvedés legyen, de úgy is, hogy ne legyen az. És azt, ahogy ő eldöntötte, úgy lett az megoldva. Szóval ezek kemény dolgok. Jó? Tehát ezt csak azért mondom el, hogy te is megélted ám már mindegyik végletet. És tudtál idézőjelben rossz emberként és jó ember, ez a jó és a rosszon túl tudtál boldog ember lenni, inkább így mondom. Nem tudom, hogy értitek-e? Ez meredek, igaz? Miért? Mert az ego csak úgy tud gondolkodni, hogy jó vagy rossz, pozitív vagy negatív. Hát ha most elmondanám azt, hogy Hitler tulajdonképpen egy tudatos ember volt, és a szelleme bevállalta azt, amit végigcsinált, akkor sokaknak ez is meredek információ. Pedig ezt tudatosan vállalta be. Mint ahogy voltak más hadvezérek is, akik tudatosan vállaltak be háborúkat, mert épp arra volt szükség. Mert azt tudott olyan fajta tisztulást hozni, vagy változást. Vannak ilyen történetek, vannak ilyen katonai életek is, és a történelem során azok a szellemek, akik bevállalnak ilyen életet, azt tudatosan vállalják be. Mert azok a szellemek már túl vannak a pozitív és a negatív kérdésén. A tied is túl van, ha már itt vagy. Azért tudod ezt meghallgatni, és nem szaladtál még el. Mert ha az egód, meg a szellemed nem lenne itt ezen a szinten, akkor nem tudtad volna ezt végighallgatni. De itt vagy. Ez azért van, mert a szellemed tudja, hogy nincs jó vagy rossz. Nincs. Az az illúzió része csak. Érted? Az a filmekben van. A valóságban a szellemed az a külső szemlélő, egy semleges tanú. Ezt kell megérteni. És erre ráérezni, és ezt élni. Akkor érteni fogod a sorsodat. És rá fogsz jönni, hogy a szívásoknak ugyanúgy kellett, hogy meglegyen a tapasztalása, mint a pozitív élmények. És amikor ezre rájössz, akkor abba marad a szívás. Komoly. Ki az, aki ezt már megtapasztalta? Erre szoktuk azt mondani, aki ezen már túl, hogy hát csak szivatjuk magunkat. Nem minket szivatnak. A tudatos ezt tudja, és abba hagyja önmaga szivatását. Mert ha valamivel semlegességbe kerülsz, valamit már tudsz szemlélni, az többet nem fog megszivatni, de már nem is vonzott be többet az életbe se. Mert megtanultad a leckét. Csak addig lehet valamivel hergelni, amíg nem vagy vele negatív, semleges, amíg nem tudod azt kívülről szemlélni. Szoktam így az embereket így hergelni néha, van egy-két ember, akit így vagy tanítványt, vagy munkatársat közelenged, és szoktam őket így piszkálni, hergelni. Nem értik el és azonnal a falon, körbe-körbe a plafonon, és akkor meg az történik, hogy hiába hergelem tovább, már nem reagál. Röhög egy jót. Mert már semlegességbe került. Hajnival is mennyi ilyet szórakoztunk az elején, és hű de mérges tudott rám lenni. Most meg már olyan semlegesen és rutinnak kezeli, hogy kell, mert külső szemlélővé vált, érted? Na ez az, amikor önmagunkat szivatjuk. Rengeteg olyan dolog van mindenki életében, ami újra meg újra visszaköszön. Hibák, vagy ugyanolyan, bizonyos típusú emberek, vagy bizonyos típusú negatív élmények, érted?
És nem érted, hogy mi a szösznek jön ez mindig velem szembe. Hát azért, mert még nem vagy a semleges. Le kell ülni, ki kell meditálni ezt is, ha kell, ki kell oldani, és amikor már semlegességbe kerülsz vele, külső szemlélőként egyrészt meg is tudod oldani, meg is tudod érteni, és onnantól kezdve nem fog szembe jönni. Ez a lényege, ez is fejlődés. Vagy inkább a fejlődés és a sorsunk része. Jó, a sorsban minden, amit megéltél, amit megtapasztaltál, a magunk szivatását is beleértve, meg a további egyéb negatív vagy éppen fölborító élményeket, azok mind-mind kellettek ahhoz, hogy a személyiséged eljusson oda, hogy ma be tudja az egyéniségedet fogadni. A szellemedet. Érted? A sorsodat. Azt a bizonyos szvamidharmát, amiért leszülettél. És amikor már az ego nem akarja maga megoldani, amikor az ego már nem akar keresztbe állni neki, amikor az ego már nem akarja leblokkolni azt, amit a szellem szeretne, akkor jön a boldogság. És arra fogsz rájönni, hogy a boldogság, a flow, az jön magától. És én csak annyit teszek, hogy hagyom, hogy történjen, engedem, hogy történjen. Nem harcolok, nem szenvedek, nem küzdök, nem parázok, nem félek. Csak hagyom, hogy történjen. Bízom a szellemembe, bízom önmagamban, amit megismertem. Érthető ez így? Jó? Na ez a szvámidharma egy szóval. Hogy akkor a hóhér az nem gyilkos? Jó kérdés. Biztos, hogy nem gyilkos, mert erre két szavunk van. Az egyik a gyilkos, másik a hóhér. És még van egy olyan szavunk is, hogy katona. És ezeket nem gyilkosnak szoktuk nevezni, hanem vagy katonának, vagy hóhérnak, nem tudom, érted-e? Vagy a rendőr, figyelj, a rendőr, amikor lelövi a bűnözőt, akkor az gyilkos, vagy hóhér, vagy katona, vagy... Akármilyen furcsa, amikor két ember közt ilyen történik, két egó közt, azt a szellemek előre lebeszélik. Nem tudom, hogy értene. Nem tudom, hogy értene. Igen, balesetnél is így van. Tehát én például foglalkoztam olyanokkal is, aki balesetet okozott. És el is ítéltek azt hiszem 1,5 vagy 2 évre. És ugye, mint pszichológus, hát foglalkoztam vele, hogy ezt hogy kell feloldani. És meg mi a tanulság belőle neki, és hogy kell magának megbocsátani például. Jó, tehát vannak ilyen helyzetek, ezek ilyen extrém helyzetek, és nem azért mondtam, hogy most hóhérnak nézzém, most már jó vagyok. De emlékszem a tapasztalatokra, és ezért most is jól tudok gyógyítani. De most nem hóhérkodok, érted? Ha bár lehet, hogy az egód úgy éli meg, hogy elveszem tőle az illúzióját, milyen gonosz vagyok, hát legyen. Előző életekben te is voltál katona is, gyilkos is voltál, meg lehet, hogy hóhér is voltál, meg áldozat is nem egyszer. Nem tudom, hogy érted-e. Tehát a szellem mindent lemodellizál, mert ebből tanul. És innentől kezdve bárkit megítélni azért, hogy most mit él meg, és most hol tart, tulajdonképpen helytelen, mert magadra is mutogathatná, hogy előző életedben mit műveltél. Nem tudom, hogy ezt így értitek-e. Mégis valamilyen szinten kell igazságot szolgáltatni, meg kell valamilyen szinten a világot szabályozni, hogy a tudatlan ego úgymond a tanulságot le tudja vonni. És a tanulság levonásának a menete az a vikarma. Amikor elköveti a gyilkosságot, az a karma. De az azért karma, azért bűn, mert tudatlanul teszi azt. A hóhér meg nem tudatlanul teszi azt. Tehát a hóhéroknak például volt arra mindig lehetőség a történelem során, hogy nemet mondjanak. Ha ő nem értette egyet mondjuk a bíróság döntésével. Tehát volt ilyen is. Nagyon sok társadalomban ez így működött. Itthon is így működött. Csak ma már nincs halálos ítélet, ma már nem így működik. Jó? Amikor még volt halálos ítélet, akkor is az nem gyilkosságnak minősült. Ezt kell megérteni. Tehát a hóhér nem gyilkos volt, csak ítélet végrehajtó, így hívták. Ítélet végrehajtó. Tehát nem ítélt, nem belőle ered. Nem. De ha nem értett egyet az ítélettel, akkor megtagadhatta a munkáját.
Volt erre is példa. Tehát történelmi leírások is vannak erről, itt Magyarországon is, hogy megtagadta a hóhér az eljárás lefolytatását, mert nem értett egyet az ítélettel. És akkor kerestek mást, és egy hétet vártak, hogy megjön más a másik faluból, azt majd az elintézte. Jó, tehát van ilyen is. Volt ilyen is. Ezt így kell ezt érteni. Tehát tudatos, vagy nem tudatos, ezen van a kérdés. Akkor mindjárt át is megyünk a karmára, meg a vikarmára, jó? Most talán a dharmát már megértettétek. Nagyon sokszor egyébként pont a rossz volt, vagy épp a gyilkolás volt a dharma. Vagy inkább így mondom, hogy szvami dharma. Tehát azért azt még zárójelbe hozzáteszem. Mikor egy gyilkos megöl egy áldozatot, azt előzőleg ők szellemileg lejátszották. Tehát beleegyezett a két szellem. És hogy ez hogyan és miért, az egy más kérdés. Nem feltétlenül az egóra van kötve. Az egó nem biztos, hogy átlátja. Lehet, hogy ők életek óta ezen, hogy mondjam, birkóztak. Hol az egyik, hol a másik. Hol így, hol úgy. Eljátszották, hogy megélhessék ezt is. És akkor azért születik le, hogy áldozat lehessen, vagy azért születik le, hogy gyilkos lehessen. Mert ilyen is van. És ezért sem lehet megítélni a szellemet. Mert ettől ez még akármilyen furcsa, de lehet szeretetben. Mert egyébként a két szellem a szimulációban nem tudta volna megélni ezeket a variációkat. Nem tudom, hogy érted-e? Ez egy nagyon furcsa dolog. Nem is akarok jobban belemenni, mert ez az elmének lehet, hogy sok már. Oké, sok. De a szellem számára nincs jó vagy rossz. Ez kell. Tapasztalás van, és ha az nagy egység úgy ítéli, hogy kell ez a tapasztalás, akkor meg kell élni. Jó, ez olyan dolog, hogy otthon, ha ott a hangya, mit csinálsz vele? Lefújod őket durván. Nem, inkább visszavinni. Egyesével. Nyugdíjas vagy. Azért tűnt el 4 napra. Kicsit bogaras volt. Na, most viccet félretéve. Vagy a legyet, érted? Megszeretgeted, nem? Mit csinálsz, ha bemegy a béka? Vagy bemegy a gekkó? Tehát kitessékeled. Hát szereted ezt, kérem? Hát milyen dolog az a szegény béka, ha be akar menni, miért nem engeded be? Érted? Szóval nem tudom, hogy érted ezt. Oké? Tehát vannak bizonyos határok, és pont kész. És attól ez még nem rossz vagy gonoszság, érted? Tartjuk a rendet. Jó? Tehát a szellem ezt így kezeli. És van egy másik része is ennek, mert azért a szellemek egymás közt is nagyon sok hosszú láncot élnek. Tehát az életek hosszú során keresztül is vannak olyan élmények, olyan megtapasztalások, amik újra és újra és újra és újra és újra visszajönnek. Ha már egyszer rákaptál arra, hogy katona vagy, nagyon sok életed volt katonaként. Vagy nagyon sok életed volt áldozatként. Szóval ezek megint olyan dolgok, hogy ezt a nagy egész tudja, a nagy dharma tudja, a szvami dharma megéli, az egódnak meg abszolút lényegtelen, sőt nem is tudatosítja az esetek nagy részét. Jó? Igen, ennyi. A karma és a vikarma viszont lényeges, 2 lényeges szó. A bűn és a bűnhődés magyarul. A vikarma és a karma. Karma és vikarma. Ez az ok és okozat. Jó? Akció és reakció. Bűn és bűnhődés. Ez egy olyan kör, amiben nem éljük meg a dharmát, nem tudatosítjuk, nem okozóként vagyunk jelen, hanem tudatlanul. Ez a lényeg benne. Amíg a dharma tudatos és a szellemé, addig a karma és a vikarma tudatlan és az egónak az élménye. Az egó szemszögéből létezik karma és vikarma. És a lényeg, hogy amíg nem tudatosítjuk a tetteinket, addig azok nem tettek, hanem cselekedetek, vagy csinálás. A csel és a csín ismerős szavak? Egyik sem tudatos. Megéled, játék, de nem vagy tisztában azzal, hogy mi lesz a vége. Sőt, a csel az ugye arról szól, hogy ott azért
huncutkodsz, rosszalkodsz, mondjuk így finoman. A csín, az meg ilyen játékos. De ott se vagy tisztában, se a cselnél, amikor valakit becselezel, adott esetben megállítasz, rosszat okozol neki, ott se vagy tisztában a következménnyel, nem tudatos, és a csín sem tudatos. Tehát amikor csinálsz valamit, vagy cselekszel, abban a tudatlanság van jelen. A csín az nem rosszindulatú, a csel meg rosszindulatú. Ennyi. Hogy? Apostolok cselekedete című elnevezés, akkor az előbb. Nem én mondtam. Szigorúan jelen, figyeljetek vele. Ami a lényeg, hogy a tudatlan, mondom, hogy a tudatlanul létrehozott, tehát a tudatlanul létrehozott események előbb vagy utóbb következménnyel járnak. Persze a tudatosan megtett dolgok is következménnyel járnak. De amit tudatosan teszel, az teremtés, és azért mondom, hogy azt teszed, és nem csinálod, vagy cselekszed. Tehát a tudatos tettek, a teremtésekhez tudatosan elkövetett, megtervezett, jól elképzelt, kitalált és a szellemmel egyeztetett teremtések. Jó? Azoknak is van következménye, ami a boldogság. Az, hogy élvezed az életet. Nem ártasz. És mivel tudatos volt, tisztában vagy a következményeivel. Érted? Tisztában, hogy megeszed azt a tál süteményt, az plusz 2 kiló. Érted? Másnap a mérleg kileng. Ennyi. Ez tudatosság. De azt mondod, hogy van ez olyan finom, hogy bevállaljuk. Legfeljebb plusz egy edzés hétvégén. Érted? És akkor bevállaltad. Érthető ez így? Jó? Mivel tudatosan tetted, ezért nem nyal vissza a fagyi, vagy hát tudod azt korrigálni, ha akarod. De egyébként meg nem is ártottál senkinek, sőt, te is élvezted az életet. Mi rossz van ebbe? Ez egy semleges dolog. Nem tudom, hogy érted-e. Mert meg lesz a kiegyensúlyozás, és az egyensúlyod, a harmóniád, az életutad nem dől össze attól, hogy valamit teremtettél, és tudatosan megélted azt. Viszont, amikor csinálsz, cselekszel, és nem tudatosan élsz meg, vagy követsz el dolgokat, akkor nem tudatosságod miatt, vagy a tudatlanságod miatt nem vagy képbe, hogy mi lesz a következmény. Tehát, hogy darmikus volt, vagy karmikus-e a tetted. Érted? Ha karmikus volt, akkor annak lesz egy olyan következménye, amire nem vagy fölkészülve. Akkor lesz egy olyan következménye, amit nem tudsz kezelni, ami kibillent az egyensúlyodból, ami megállít, vagy negatív élménybe hajt, és ezt, amikor az élmény utolér, amikor a karma utolér, ezt hívjuk vikarmának. Amikor visszaköszön, mondjuk így meg tudod jegyezni, visszaköszön a karma, adtál egy nagy pofont a főnöknek, mert fölindultál és lelkesen meg akartad menteni a céget, és ő meg másnap ad egy fölmondó levelet. Érted? A karma és a vikarma. Nem voltál akkor ott képbe, de meg voltál győződve, hogy neked van igazad. Most mondtam valamit. Éljenek a forradalmárok. Most olyan időszak jön, amikor a vikarma felerősödik. Nagyjából 200-300 évente van eleve egy ilyen erősebb időszak, és minden 100 évben is van vikarma. Ilyenkor jönnek a háborúk, meg ilyenkor jönnek a járványok. Ugye, az most volt már járvány, majd lesz háború, de a vikarma időszaka most erősebb lesz, 1700-as években volt, átmegy a vízöntőbe, és hát ez úgy megy, hogy most pár napra átment, vagy pár hétre, aztán visszajön a bakba, aztán nyáron meg ősszel megint bemegy, megint visszajön, és akkor úgy emlékszem, hogy jövő őszre már tehát 24 őszére már tisztán a vízöntőbe lesz a Plutó, és onnantól kezdve az a vikarma időszaka. Tehát azért számolunk arra, hogy hát igazán nagy ha lesz, az majd 24 őszétől lesz, így a világba, mert az mindig ilyen erőteljesebb átalakulásokkal jár. Legutóbb is a történelem során az egy ilyen erőteljes átalakulásokkal járó, tehát még a
második világháború utáni átalakuláshoz képest is erősebb átalakulás volt az az időszak a világ történetében. És utána egy új korszak, ugye az ipari korszak kezdődött. Jó, tehát egy kicsit így kell ezt látni, ezek ugyanígy az egyén életében is zajlanak. Sőt, minden nagyban is. Tehát, hogy van egyéni karma, ugyanúgy van társadalmi, nemzeti karma is. És ahogy van egyéni vikarma, ugyanúgy van társadalmi vikarma is. Akár tetszik, akár nem, vikarma volt a Trianon is. Hiába sírunk most. És ez bizony, ha megnézed a turáni árkot, ki az, aki emlékszik rá, hogy mik vannak ott benne? Hogyha 1000 éve van a magyarnak, ha nem ébred föl, mi lesz vele? Eltűnik. Fölolvad. Így van. És a Trianon erről szólt, ha. Nem tudom, értitek-e? Mert 1000 év alatt nem ébred föl. Ez is egy vikarma, és így kell kezelni. Nem lázadozni kell. De most majd jön a Plutó, aztán majd lesznek lázadozók. És ha lázadoz, mindig a nagy francia forradalom is akkor volt. Az is ugyanebben az időszakban. Most már megint forradalmak lesznek. De mi volt a következménye? Fenéket, diktatúra lettek. Úgy rendbe rakták ott a lázadokat, hogy illik. Mindig ez van. Értsétek meg, a vikarma fölébreszti. Lefejezték őket, nem emlékeztek? A zsiótím, meg ezek. Nagy üzemi használata. Lett volna áram, akkor még gyorsabban megoldották volna. Na, ott volt fölvétel hóhéroknak. De nem akkor voltam én. Jó, kérem szépen. Nem is ez a lényeg, hanem hogy a vikarma időszaka társadalmilag és egyénileg is egy fontos időszak, illetve az egész föld, a humán faj életében is egy fontos folyamat. És ezek sok picibe is, tehát hogyha nem teszed be a tejet a hűtőbe, és reggelre megbudjan, és nem tudod meginni, pedig úgy rá voltál készülve, érted? Az is egy vikarma. Megtanulod, hogy be kell rakni a hűtőbe, ennyi. Megtanulsz engedelmeskedni az egódban a fizikai törvényeknek. Később, ahogy fejlődsz majd, azt fogod már tanulni, hogy a szellemi törvényeknek hogy feleljen meg az egód. Nem tudom, hogy érted. És ha ezt nem vagy hajlandó magadtól megtanulni, gyakorolni, akkor majd jön a vikar. Attól, hogy te nem tanulod meg a fizikai törvényeket, érvényesek rád. Oké, az egódra. És attól, hogy nem tanulod meg a szellemi törvényeket, azok is érvényesek rád. Ha tetszik, ha nem. Érthető? És érezd te tudatlanul, legfeljebb az lesz a vikarmát, hogy nem leszel boldog. Nem sikerül megvalósítani az álmaidat. Nem úgy alakul az életed, ahogy szeretnéd. Nem úgy alakul a bevételed, nem úgy alakul a vagyoni helyzeted, nem úgy alakul a társkapcsolatod, és így tovább, és így tovább, és így tovább. Ez a tudatlanság. A tudatlanság is mindig hoz vikarmát. A tudatosság annyiban különbözik, hogy nem a karmával kezd, hanem a teremtéssel. Ugye emlékszem? Okozó, okozat. Oké? Preakció, akció, reakció. Oké? És aki a saját életének okozója, annak mi lesz a karmája? Az, hogy épül az élete, és mi lesz a vikarmája? Az, hogy boldog lesz, és élvezheti azt, amit teremtett. Nem tudom, hogy értitek-e. Mert a teremtés az megtörténik egy magas szinten, a akció az, vagy a okozás után az ok az, hogy én úgy élem az életemet, ahogy a szellemem mondja, ahogy én azt megteremtettem vágyni, és a tudatállapotban épp megteremtettem, elképzeltem, a döntést, ahogy meghoztam, az szerint élek, kommunikálok, és teszek mindent, és utána a végeredménye az lesz, hogy élvezem annak a gyümölcsét. Érthető? Ha van, aki kertészkedik, kezeket föl. Megpróbálom így megértetni. Amikor eldöntöd, hogy mit ültetsz, eltervezed a kertedet, igaz? És megveszed, ami kell hozzá. Így szokott lenni?
összeszed a magokat, előző évben már félreteszed akármi. Utána jön a következő, hogy elültetem. Jó, ez az okozás szakasza. A teremtés szakasza, hogy elültetem. Oké, először meghoztam a döntést, utána elültettem. A döntés követi mindig a teremtés. Jó, ez így működik. Következő szakasz, amikor locsolom, vigyázok rá, megvárom, amíg hogy hívják? Kicsírázik, nem jutott eszembe. Kicsíráztatom, ha megnőtt szépen, megerősödött, akkor kiültetem. Szóval ennek megvan így szépen És utána is mit csinálok vele? Gondozom, foglalkozom vele. És azt szerint, ahogy eldöntöttem. Tudom, hogy mi lesz belőle, tudom, hogy mi a végeredmény. Ez már a tettek része. És amikor szépen behozta a gyümölcsét, megeszem. Mármint a gyümölcsét. Oké? Az meg már a vikarma része, a okozat része. Értem? Amikor élvezem azt. Így összeáll a kép. Jó, ez lenne a tudatos folyamat. De ebben mind a 3 ponton ott vagyok. Mert én vagyok, aki azt eldöntöttem, én vagyok, aki azt kiviteleztem, és én vagyok, aki élvezem. Ez is karma és vikarma, érted? De tudatosan éltem meg. És azért nem úgy fogom megélni, hogy megint visszanyalt a fagyi. Szoktál fagyizni? Ki az, aki szokott fagyizni? Akkor az érti? Mi a fagyi? Megveszed a fagylaltgépet, berakod az alapanyagot, megcsinálod a fagyit, utána kiporciózod a fagyikát, szépen megeszed, és élvezed, igaz? És nem nyal vissza a fagyi. De végig ott vagyok a folyamatban, mint teremtő, aki én döntöttem el, én készítettem elő, én foglalkoztam vele, úgy, ahogy eldöntöttem a szeretetben, végig az egész folyamatban, ott vagyok, mint szemlélő is. És ezt, amikor így élem meg szeretettel, akkor közben semleges vagyok. Nem azon, ez olyan, mint a hobbid. Pont olyan, mint a hobbid. A hobbidat hogy szoktad csinálni? Kinek van hobbija? Még egyszer? Akkor te érteni fogod. Ha van hobbid, akkor eldöntöd, hogy mit fogsz ma hobbizni. Előkészülsz, igaz? Már hogy várod. Van ilyen? Ráhangolódsz, 10 pont. Utána elkezded játszani, igaz? És közben negatív vagy pozitív semleges. Ez, amit még nem értetek. Szoktál agyalni közben? Jár az agyad? Parázol rajta? Pozitívan elképzeled, és meg hozé, meg pozitív megerősítések? Semmi. Mi van benned? Csend van közben. Hát a csend az pozitív vagy negatív? Semleges. Most már érted? Ez benne a döbbenet, hogy nem is veszed észre közben. Semlegesen csinálod, és mit csinálsz közben? Mi a végeredmény? Lesz valami gyümölcsés, mert összeraktál valamit akár, de mi az, ami a lényeg benne? Hogy élvezem az egészet. Élvezem a ráhangolódást, az előkészítést, élvezem azt, amikor megélem, és amikor elkészült, akkor is élvezem. És azt mondom, milyen szép a gyümölcs. Én is szoktam, képzeld el, hobbizni, és tök jó megélni. Így szoktál hobbizni? Igen. Akkor mi választ el attól, hogy az egész élet egy hobbi legyen? Nem mi választ el ettől? Semmi. Aha, a hülyeség. Ja. A hiedelmeid. A hiedelmeid. Jó? Az, amit mások a fejedbe raktak. Az választ el tőle. Jó? Tehát ezért nagyon fontos a csend. Mert a csendben egyébként, mondom, ismétlem, a tudat alattid is le tud csendesedni, meg a többiek hülyeség és az agyadban, amikor lecsendesedett, akkor élvezni fogod azt. Erről kell szóljon az élet. Jó? Ez a sors. Ez a dharma, a swami dharma, a karma és a vikarma. A swami dharmát egyben mondhatnánk azt is, hogy az okozás. A teremtés. Értitek? Mert az a élet az ego szemszögéből a közvetlen teremtés a swami dharma szerint megy. Az szerint a forgatókönyv szerint, amit úgy megtervezett, elképzelt szeretetben a szellem az egótnak. Ezt megfogalmazhatnám úgy is, hogy még több példa legyen a kezetekben, mint amikor a szülő a gyerek életét megtervezi. Szülőként megtervezted az életét? Például. Megszülted, előtte megvetted a pelenkát, a kiságyat. Volt rá hangolódás? Utána megszületett,
Jön az, hogy föl kell nevelni. Ugye? Foglalkozni szeretettel, törődéssel vele. Igaz? Már előre kinézett, hogy melyik óviba megy, melyik suliba megy, aztán ha ilyen vagy olyan a tehetség, azt szerint keresel neki egy jó iskolát. Ismerős? Ki az, akinek volt gyereke? Vagy van gyereke? Akkor ti már tudjátok, miről beszélek. Így működik? És mennyire jól esik, amikor a gyerek hozza az elvárt dolgokat, és tök cuki, és cuki, és boldog. Hát mikor boldog a szülő? Ha gyerek is az. Érthető? Így egy kicsit segítettem így érteni a dolgokat. Hát a szellemed is így van egy kicsit az egóval. Azt mondja, jaj, de cuki. Ó, szegény, hát miket ki nem talál? Ó, de cuki, jaj, valaki pofozza már föl. EU-ban nem lehet fölpofozni a gyerekedet. Az bűncselekmény. Régen meg az volt a Bibliában, hogy egy jó tockos, az a gyerek javát szolgálja. Na hát most már nincs keresztény nevelés. Viccet félretéve, ha gyereknek jó példával szolgálsz, mert te is ezt a tudatosságot éled, mi lesz a gyerek mintája? A tudatosság, érted? Nem is kell nevelni, meg agyba főbe verni se. Ezt lásd meg, hogy ahogy élsz, olyan lesz a gyermeked. Mert ő is mi ha nem a te? Az tükör is a vikarma. Hát ha élvezed az életet, mikor hobbizol, az egy tükör, hogy jól csináltad a hobbidat. Hát ha rosszul csinálod a hobbidat, az nem élvezed, érted? De akkor azt meg nem hobbinak nevezed, hanem karmának. Meg vikarmának. Érted ez így? Gyakorlatilag, ha így nézzük, minden tükör. És minden megmutatja, hogy jól élsz el. Ha te mosolyogsz, és visszamosolyognak, akkor az jó. Akkor az egy vikarma, egy okozat, és jelzi, hogy te jól éltél. Jól viszonyultál, nyitott vagy, szeretettel vagy mások felé. Ha rád vicsorognak, akkor lehet, hogy te is vicsorogtál. Érted? Akkor valamit nem jól csináltál. És akkor persze mindenkire panaszkodik, hogy milyen hülye a világ, mindenki meg van hűlve, tiszta. Ismered, amikor megy az autós, és bemondják a rádió, hogy vigyázzanak, mert a M3-ason egy hülye szemben megy a forgalom. Hát az összes. Értitek. Jó, tehát ha jó irányba haladsz, ha szeretettel csinálod, akkor a tükreid is szeretetteljes tükrök. Ennyire egyszerű. Jó? Az az igazság, nem is, az a valóság, hogy senki nincs, aki ellenséged lenne. Senki nincs, aki igazából rosszat akar neked. Mese. Minden, ami van, ami neked nem tetszik, az is csak vikarma. Egyrészt tükör, vagy valamilyen dolog, valamilyen következmény, amit amikor megteremtettél, még nem tudtad, mit csinálsz. És ezért szokták azt fogalmazni, vagy nagyon sok helyen hallani ezt a megfogalmazást, hogy az, amit most élsz, azt te vonzottad be az életedbe. És azt, akivel találkozol, aki ott van a környéken, azokat is mind te vonzod be. Az egy más kérdés, hogy mit kezdesz vele. Vikarmaként kezeled, vagy ajándékként? Hogy teremtetted akkor azt meg? 7 év, az elmúlt 7 évedből van a jelenet. Az elmúlt 7 év gondolkodása, viselkedése, világnézete, viszonyulásaid, azok most érnek be. Nézz körül, hogy szeretnek, hogy fogadnak, hogy foglalkoznak veled. Értékelnek, avagy nem értékelnek. Te benned épp mi van? Mert az elmúlt 7 év hiedelmei, tettei, viselkedései, az elmúlt 7 év bevonzási munkája. Vikarma az, avagy élvezed az életed. De soha nincs okod másokat hibáztatni. Ha vannak olyanok az életedben, akik újra meg újra leszívnak, és újra meg újra megszivatnak, az is a te döntésed. És nem kell mindig mindenkire igent mondani se. Ne őt hibáztasd. Ha valaki mindig ezt játsza, lépj tovább. Senkinek nem kell a rabszolgájává lenni. Ha mégis az vagy, akkor meg ne hibáztasd őt. Mindig olyan hülye ez.
A főnök is hülye. Kérdezem, miért dolgozol ott? Sokan úgy vannak, hát de hova mennék? Hát mondom, hogy nem hoztál döntést, hogy el akarsz lépni, addig nem jön a lehetőség. Jó, mert itt jön az, hogy most én okozó vagyok, vagy nem. Ha okozóként, teremtőként gondolkodsz, akkor megfogalmazod. Egy meditációba lemegyek, és megfogalmazod, hogy el akarok innen menni. Kérek egy új munkahelyet, be akarok vonzani egy új helyet, el akarok indítani valami újat, valami vállalkozást akarok, de nincs ötletem. Na, jöhet az ötlet. Amíg nem mondod ki, nem hívod be, addig nem fog jönni, mert az univerzumtól úgy van, hogy megvárja, hogy szólsz neki. Ha szólsz, ha kéred, jelzed, hogy kész vagyok, akkor jön azonnal a lehetőség. Akkor csak annyi a dolgot, hogy élj vele. Ne adjaj, mert sokan vannak ilyen jó, eljutnak odáig, hogy oké, már a bevonzás megy, ott a lehetőség, hogy jaj, de mégis biztos, megérdemlem, elég jó voltam, lehet, ilyen lehetős, hogy hát én ez olyan picike vagyok. Na hát akkor hiába vonzotta be. Rengeteg ilyen van ám. És főleg, nagyon sokszor értékes emberek nem mernek lépni. Mindegy, ez is hiába okozom, hiába teremtem. Lépnem kell, be kell vállalni, tennem kell. Ugye, az az ok. És aznak lesz az az okozata, hogy lesz egy gyümölcse. És mindig az, hogy valamit tudatosan éltem-e meg, vagy nem, az mindig a gyümölcsénél derül ki. Oké? Mikor derül ki, hogy ez milyen fa? Mikor gyümölcsöt hoz. Vagy milyen bokor, paprika, vagy paradicsombokor. Eper vagy mána. Szeder vagy szamóca. Akkor derül ki, nem? Van akinek, már van, aki a leveléből felismeri, hát. Van, amit nehéz. De a gyümölcséről mindig megismered. Jó? És ez ha úgy tetszik, a vikarma, az okozat, amikor elérünk odáig, hogy most élvezem-e az életemet, vagy szenvedek-e? Szeretek-e valamit, jól esik-e megélnem, vagy szenvedek rajta? Na, ott derül ki, hogy ez teremtésből volt vagy csak sodródásból. Érthető ez? És amikor arról beszélünk, hogy a sors, életfeladat, dharma, akkor ennél a témánál elengedhetetlen, hogy ezt a folyamatot átlássuk. És megértsük, hogy a folyamat urai, azok mi kéne, hogy legyünk. Nem az egód, mert ő csak az ok. Tehát ő aki a tettet végrehajtja, ő arra való. Hanem a szellem kell legyen az okozó, az egó kell legyen a kivitelező, és utána, amikor megjön a gyümölcse, akkor azt mindenki élvezni fogja. A szellem is, meg az egó is. A szellem azért, mert erre teremtette az egót, és legalább sikerült úgy ez az inkarnáció, hogy amire szüksége volt megélés, tapasztalást, azt át tudta adni a nagy egységnek vissza a dharmába. Oké? És közben az ego meg ugyanúgy élvezi vele. És az ego is jól érzi magát, és mindenki jól járt. Érthető ez így? Ha azt szeretnéd tudni, hogy mi az életcélod, az életfeladatod, csinálunk rá mindjárt meditációt. Holnap is csinálunk rá. De már ennyiből meg kéne tudni fogalmazni, hogy mi az életcélod. És tudod, miből tudod megfogalmazni? A gyümölcséből. A gyümölcséből. Van-e olyan dolog az életedben, olyan tevékenység, olyan gondolat, olyan terv, olyan álom, amit tudsz, vagy tudnál élvezni? Ezt gondold végig. Ki az, akinek van olyan álma? Na hát ez a dharmád része. Érthető? Az a Swami dharmában ott van. Miért? Mert élvezet. Van olyan dolog, amit már meg is élsz ebből, és nem csak álom? Van olyan része, tevékenység, egyéb valamilyen pont az életedben, amit már élsz, gyakorolsz és élvezel? Kezeket föl. Abban, azon az életterületen már a dharmádban vagy. Érthető? Van még kérdés? Még mindig nem tudod, hogy mi a dharmád? Majd akkor megkérdezed a szellemedet a szünet után. Jó? Van-e kérdés? Nincs? Akkor szerintem tartsunk egy szünetet.